Howard Lockers. Zatem sobie Karolowicz nabiegał wysłać. Megérkeztem a franciaországi Ponthiébe, amely egy sziklás hegyfokra épült, és története a római hódítás idején, Krisztus előtt első században kezdődött, ezért a város tele van római örökséggel. Itt fürdő és amfiteátrum volt már jóval azelőtt, hogy megépítették a 4. században a hatalmas városfalat. A Limonum néven ismert római Ponthié volt az egyik legnagyobb város Nyugat-Galliában, így talán a terület fővárosa is. A kora középkorban ezen a területen ütközött meg első Klodvig frank király a vízigótokkal 507-ben, Martel Károly Ponthié alatt állította meg a szaracénok előrenyomulását 732-ben, és itt esett második János francia király az angol csapatok fogságába 1356-ban. A terület véglegesen 1416-ban vált a francia királyság részévé, majd a trónörökös 7. Károly ide hívta össze a parlament tanácskozását, amelyen Jeanne d'Arc, Szent Johanna is részt vett 1429. márciusában. De ezt hagyjuk későbbre. Este van, késő, úgyhogy elmegyek, készítek néhány képet, holnap folytatjuk, tartsatok velem! A vallás fontos szerepet játszott a város történetében, hiszen a 4. században a kereszténység elterjedt a régióban. Először nézzük meg a Szent Hilaire la Grande templomot, amely egy szokatlan 11. századi román stílusú templom, amelyet Ponthié első püspökének, Szent Hilaire-nek szenteltek. Az itt található festmények és szobrok a 17. és 18. századból származnak. És itt található az ördög lépcsője, amelynek története a Szent Hilary templom 11. századi rekonstrukciója során játszódik. Nyilvánvalóan az ördög nagyon bosszus volt Szent Hilaryre, akiben félelmetes ellenfelet látott. Az ördög úgy döntött, le kell állítani Hilary templom újjáépítését, nehogy a szent túlságosan felülkerekedjen vele szemben. Minden este, miután a kőművesek újabb köveket raktak be a templomba,
Az ördög visszavitte és lecipelte őket a Bojni völgybe vezető lépcsőn. Így az építkezés nem haladt előre, ezért a kőművesek úgy döntöttek, hogy éjszakai őrséget állítanak. Amikor az ördög ezt észrevette, óvatos lett, és másnap este jött vissza. Azonban másnap este a kőműves őrség ismét megállította az ördög tervét, majd az azt követő és az azt követő éjszaka is. A csalódott ördög egy kövön ülve, bosszankodva mérges gázokat eregetett, majd távozott. Így történt, hogy Szent Hilary legyőzte az ördögöt, és évszázadokon át azt mondták, hogy a lépcsőn lévő kő az a kő, amely bűzlött. Itt található Európa egyik legrégebbi temploma, a 4. századi Szent János keresztelőkápolna, amely a gall-róma időkben épült. Az itt található 8-szögletű keresztelőmedencében egészen a 8. századig merítéssel kereszteltek. Ma egy kis múzeumnak ad otthont, amelyet belül Franciaország legkorábbi falfestményei díszítik, és a Meroving szarkofágok figyelemre méltó gyűjteményét is itt állítják ki. A város fő múzeuma, a Musée Saint-Crocq nincs messze a városközponttól. A múzeum történelmi és régészeti leletek gyűjteményével, valamint egy művészeti galériával rendelkezik, ahol főleg francia festmények és szobrok találhatók a 19. és a 20. századból beleértve Rodin, Bernard és Sisley műveit.
A Szentpéter katedrális a város legfontosabb vallási épülete, a Pontiersi érsekség székhelye. Akvitániai Eleanor és II. Henrik Patagonet kezdeményezésére épült 1160-tól és 1379-ben szentelték fel. És itt van Szent Marie Hors-le-Mors egykori temploma, amely 587-ben vette fel annak a szentnek a nevét, akinek a sírját halála óta őrzi, Szent Radegonde. A legenda szerint a Szent Radegonda által alapított Szent Croix apátsággal szomszédos Klein folyó alján élt egy Grand Groll nevű sárkány. Amikor a víz megemelkedett, a fenevad bejutott az apátság pincéibe és felfalta az ott lévő apácákat. Szent Radegondénak kereszttel és szentelt vízzel sikerült megölnie a sárkányt. Ezért lett Ponthiers védőszentje, és a Grand Groll sárkány a város egyik jelképe.
Donc par là, ouais. Par là, il y a A városban található épületek többsége a középkorból származik, mint például a Notre-Dame-la-Grande templom, amelyet 1086-ban szenteltek fel, díszes faragott homlokzatával, a nyugat-francia román építészet egyik legszebb példája. A hely nagyrészt megőrizte régi világának varázsát, de a klasszikus római településből kevés maradt. Ponthièsnek van egy régi városközpontja szűk utcákkal. A Rue de la Cheyne olyan, mintha a középkorban járnánk macskaköves utcákon, favázas épületek és kovácsolt vas gázlámpák között. Persze a városközpontban rengeteg kávézó, étterem, valamint üzlet és butik található. Ponthièsben van egy szabadságszobor is. Az 1903-ban Bartholdi által New Yorknak bemutatott szabadságszobor kisebb változatát a Szabadság téren helyezték el, hogy emlékezzenek Jean-Baptiste Breton tábornokra, akit 1822-ben végeztek ki a 18. Lajos elleni összeesküvés miatt. Halála előtt ezt kiáltotta: éljen Franciaország, éljen a szabadság! A középkorban Ponthieu grófjai és Aquitania hercegei a lenyűgöző Ponthiès palotában telepedtek le, amelyet 1000-ben kezdtek építeni és 1100-ban fejeztek be. A hercegek és grófok palotája 13. század óta elsősorban adminisztratív épületként funkcionál. A francia forradalom után az egykori grófi palotát 2019-ig véglegesen bírósági épületté alakították át. 2020-tól a palota tulajdonosa Ponthiès városa, így a nagyterem és a Maubergen torony is látogatható. A Marie Charles Leclerc térnek egészen más hangulata van. Ez a tér tágas, hatalmas, és az emberek a kávézók teraszain pihenhetnek meg. Ma éppen a karácsonyi vásár kezdődött. Nézzünk szét!
És ha egy kicsit szórakozni szeretnél, eljöhetsz ide a Futuroszkóp Parkba, amely egy multimédiás, családbarát vidámpark. Második leglátogatottabb parkja Franciaországnak a Disneyland után. Nézzünk szét! Come with me, come with me. Yeah. sur nos smartphones en 3D. Il est temps pour le Futuroscope de changer de cap. Les grandes images, on engage, mais en plus on veut des expériences plus fun, des attractions pour rigoler et vivre des choses nouvelles. Alors on imagine pour vous des histoires rien qu'à nous. Et si on faisait... Ha tetszett a videóm, tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!